Szeretettel köszöntök mindenkit. Elegünk van abból, hogy a magyar a világ egyik legboldogtalanabb nemzete, elegünk van abból, hogy Magyarország folyamatosan elszegényedik és leszakad, elegünk van az üres beszédből. Nekünk van víziónk, megvan a tervünk arra, hogyan lehet Magyarország egy sokkal boldogabb és sokkal erősebb és gazdagabb ország. Ez egy erős nemzetgazdaságot kell felépíteni, és nekünk megvan ez a programunk. Nincs azonban arra időnk, hogy minden magyarhoz eljuttassuk ezt a programot, és minden magyar felhatalmazzon minket arra, hogy kormányozzuk Magyarországot. Ezért már is nekiláttunk és elkezdtük megvalósítani a Víradat programot. Ennek érdekében az elmúlt héten 4 nap alatt körülbelül 10 000 kilométert tettem meg, és körbeutaztam az Öböl térséget. Több mint 1 éve dolgozom azon, hogy a legjobb kapcsolatokat építsük itt ki, mert a világ egyik legjobban fejlődő és leggazdagabb régiójában hatalmas lehetőségek állnak a magyar nemzetgazdaság előtt. Ennek érdekében találkoztam az Öböl-menti Együttműködési Tanács államainak pénzügyi központjának számító Bahrein Shura tanácsának elnökével, aki tulajdonképpen a felsőház elnöke, de mondhatnánk azt is, hogy a király utáni egyik legmagasabb rangú méltóság. A világhálón nem találtam a nyomát annak, hogy a bahreini Shura elnöke Ali bin Saleh Al Saleh valaha találkozott volna magyar politikussal. Rendkívül megtisztelő volt tehát, hogy ilyen magas szinten fogadtak. Majd mind Bahreinben, mind az Öböl térség kereskedelmi központjának számító Dubajban, az Egyesült Arab Emírségekben szintén találkoztam a gazdasági üzleti élet kiemelkedő képviselőivel. A jó hír, amit onnan is hozok, hogy van lehetőség arra, hogy Magyarországot egy fejlődő pályára tudjuk állítani, van esély arra, hogy létrehozzuk az erős és független magyar nemzetgazdaságot, és minden magyar sokkal boldogabb legyen. Az önök számára is megpróbálunk lehetőségeket adni. Most megmutatom, hogy hogyan. Ezen dolgozik a Mi Hazánk mozgalom. Figyeljenek csak! Most itt vagyunk Szaúd-Arábia fővárosának, Riádnak az üzleti és kormányzati negyedében. Hát turistákat itt nem látunk, meg nagyon nem is videóznak, meg fotózgatnak itt a környéken, viszont óriási munkálatok zajlanak, és ebben az üzleti negyedben, és egyáltalán ebben az országban, ebben a térségben, itt az öbölmenti országokban elképesztő gazdasági fejlődést látunk, elképesztően sok a pénz, miközben itt most ugye 43 fok van májusban, nyáron lesz 50-60 fok, nincsenek olyan lehetőségek, mint a Kárpát-medencében Magyarországon, és szinte mindent importálnak, amiből mi magyarok a legjobbak lehetnénk a világon. Mutatok közben itt egy felmérést. Mi magyarok a világ egyik legboldogtalanabb nemzete vagyunk, a világ 3 legboldogtalanabb nemzete, népe közé tartozunk, miközben, hogyha egy teljesen más típusú organikus gazdaságot, egy nemzetpolitikát építenénk Magyarországon, amit már évtizedek óta meg kellett volna tenni, akkor minden magyarnak lenne lehetősége arra, hogy ő döntse el, hogy mivel szeretne foglalkozni a magyar kormánynak, a kormányoknak az lenne a feladata, hogy ehhez piacot találjon, és a világ ma már sokkal több és sokkal nagyobb, mint az Európai Unió, rengeteg lehetőség van, itt Szaúd-Arábiában is, hiszen most már néhány évvel ezelőtt kinyitották az országot, a lehetőségek itt vannak, és ebben az üzleti negyedben, ami most óriási gőzerővel épül, mondhatnám azt is, hogy egyfajta szűz terület, a magyar diplomácia, a magyar kormány, az egész magyar nemzetgazdaság feltámasztására elegendő lehetőséget tudna találni. Mi ezen dolgozunk, nincs arra időnk, hogy a magyarok megértsék, hogy a sok lózunk helyett, ami most is az egész választási kampányt jellemezte, mi az, amit tenni kellene, a Mi Hazánk mozgalom inkább elkezdte ezt tenni. Több mint 1 éve dolgozom azon, hogy itt az öbölmenti országokban lehetőséget találjunk a magyar gazdaság, sőt tovább megyek minden magyar számára, és mindenki eldöntheti, hogy mivel szeretne foglalkozni. Nekünk az a dolgunk, hogy találjunk ehhez lehetőségeket, piacokat, ez a magyar kormány dolga, és az összes pártnak az lenne a dolga most az európai parlamenti választási kampányban is, hogy egy ilyen magyar nemzetgazdaságnak tegye le az alapjait, ahelyett, hogy mindenféle lózungokat mond, hogy Mészáros Lőrinc lop, meg hogy béke, ehelyett inkább ezen kellene dolgozni, hogy Magyarország és a magyarok ne a legboldogtalanabb nemzet legyen a világon, miközben megszámlálhatatlanul sok lehetőség van az öbölmenti országokban, és itt az eddig a világtól elzárt Szaúd-Arábiában is. Most ezeket fogom majd megmutatni.
Röviden öbölmenti országoknak nevezzük az Öbölmenti Együttműködési Tanács államait, amely 6 országot takar. Ez a térség a világ egyik leggazdagabb és legjobban fejlődő régiója. A szinte felfoghatatlan gazdagság és luxus az olajra épült, de ma már nem pusztán a kőolaj röpíti a gazdaságot. A pénzügyi szolgáltatások, a turizmus, az építőipar és még számos szektor pörög olyannyira, hogy Szaúd-Arábia vezetői már arról beszélnek, hogy az öböl térség 2030-ra átveszi az egyre inkább leszakadó Európa helyét, mind politikai, mind gazdasági értelemben. Ennek érdekében az ország éppen a világ legnagyobb gazdasági projektjét hajtja végre. Az Öbölmenti Együttműködési Tanács 6 országból áll. Közülük kiemelkedik a kereskedelmi központ, az Egyesült Arab Emírségek, valamint a pénzügyi központ, a szintén dúsgazdag Bahrein. Az öböl térség legnagyobb és legerősebb országa pedig a több mint 2 millió négyzetkilométer kiterjedésű, 35 millió lakossal rendelkező Szaúd-Arábia. Az egyfőre jutó GDP alapján ugyanakkor a kisebb területű Katar számít a leggazdagabb öbölmenti országnak. 82 000 dolláros értékével az egész világon csupán néhány törpeállam, mint Monaco, Szingapúr és a Kajmán-szigetek, illetve Svájc, Norvégia és Írország előzi meg. Ez alapján Katar megelőzi az Amerikai Egyesült Államokat, Németországot és Franciaországot is, valamint 58 hellyel előzi meg Magyarországot. Egyébként az összes öbölmenti ország hazánk előtt van. Rendkívül gazdag országokról beszélünk, ugyanakkor szinte mindenből behozatalra szorulnak, amit mi itt Magyarországon könnyedén megtermelhetnénk. Az élelmiszereik mintegy 85%-át importálják, és az öböl országok rohamosan növekvő népessége az importált élelmiszertől való növekvő függőséget vetíti előre. Ráadásul az öböl államok bevándorlás szempontjából befogadó és nem kibocsájtó országok. Bevándorlók milliói érkeznek ezekbe a dúsgazdag arab országokba Indiából, Pakisztánból, Bangladesből, a Fülöp-szigetekről vagy éppen Afrikából, de még Európából is. Mindebből több dolog is következik, ami hatalmas lehetőségeket kínál Magyarország számára. Egyrészt a gazdag öbölmenti országok beruházóként megjelenhetnek Magyarországon, amelyek fejleszthetnék például a turizmust szálláshelybővítéssel, turisztikai attrakciók építésével, ingatlan és infrastruktúra fejlesztéssel. Persze ehhez tárgyalóképes politikai vezetés és komoly elképzelések, vízió kellene Magyarországon. A kormányt azonban általában csak az érdekli, hogy a kivitelezők között ott legyen a NER, Karácsony Gergely, Budapest főpolgármestere pedig nemzetközileg tárgyalóképtelen. Láttuk ezt a Rákosrendezőre tervezett 1900 milliárd forintos beruházás a Mini vagy Maxi Dubaj esetében is, ahol az emírségek nagykövetével sem tárgyalt, pedig akkor közeledhettek volna talán az álláspontok a városkép védelmét illetően is, és mindenki elégedett lehetne. Mi nem vendégmunkásokra épülő akkumulátorgyár nagyhatalommá akarjuk tenni Magyarországot. A támogatásokat sem a gazdag, globális nagyvállalatoknak akarjuk adni, hanem a magyaroknak. Az első lépés, hogy fel kell mérnünk, hogy ki mivel szeretne foglalkozni. Utána fogjuk látni, hogy hányan szeretnének például a mezőgazdaságban dolgozni, nekik földet fogunk osztani, és ha van termelés, akkor lehet az élelmiszeripari üzemeket visszaépíteni. Mindezt állami segítséggel. Ugyanígy látni fogjuk, hogy hány magyar vállalkozás van, amely piacot keres, hányan szeretnének például jól fizető távmunkát végezni Magyarországtól az IT-szektorban, milyen innovációk vannak, amelyre eddig Magyarországon nem tartottak igényt, és így tovább. Hamarosan elvégezzük ezt a hatalmas felmérést. Addig is segítünk piacot, vagy éppen munkát találni minden bajba jutott szektornak, legyen szó gyümölcstermesztőkről, vagy éppen méhészekről. Az első lépés mindehez, hogy az öböl országok királyságaival, ugyanis ezek az államok monarchiák, a legmagasabb szintű politikai kapcsolatokat létesítsük. Én ezt tettem az elmúlt napok során. Először innen Bahreinből jelentkezem, Bahrein fővárosából, Manamából. És hogy miért innen? Mert tulajdonképpen itt van ennek az egész térségnek a titka. Bahrein, ez a kicsi ország itt az öböl térségében, a pénzügyi
központja ennek az egész térségnek. Ennek megfelelően itt még nagyobb gazdagságot lehet látni, mint akár Szaúd-Arábiában, Ománban, Katarban, vagy bárhol az egész térségben. Hatalmas gazdagságot, mögöttem is látható, épülnek a toronyházak, a felhőkarcolók mindenfelé, Manamában és Bahreinben ennek a gazdagságnak a jeleit lehet látni, és ennek az öböl térségnek a gazdagsága hozhatja el a boldogságot és a gazdagságot minden magyar számára, magyar ország számára, ugyanis ahol ennyire gazdagok az országok, ott közben szinte mindenből importra szorulnak, ugyanis itt az éghajlat, a sivatag nyilván nem alkalmas arra, hogy itt mindent megtermeljenek, amit mi magyarok meg tudunk termelni, sőt a tudás is egyenlőre ott van a mi oldalunkon Magyarországon. Szinte minden magyarnak munkahelyet, megélhetést tudnánk teremteni, méghozzá olyan megélhetést, amit ők is szeretnek, amit választanának, hogyha lenne egy olyan kormány, amely fölmérné, hogy a magyarok mivel akarnak foglalkozni, mihez értenek, mit szeretnének csinálni, és ez a térség, ez a rendkívül gazdag térség gyakorlatilag mindent meg tudna venni a magyaroktól. A legfőbb probléma, amivel találkozni szoktam, amikor itteni diplomatákkal, politikusokkal beszélgetek, az az, hogy nincs elég kapacitás Magyarországon. Tehát pontosan a Mi Hazánk mozgalom Virradat programját kellene megvalósítani, aminek az a lényeg, hogy visszaépítjük az élelmiszerüzemeket, és egyáltalán Magyarországot fel tudjuk arra készíteni, hogy bármekkora mennyiséget be tudjanak hozni az öbölmenti országokba. Ehhez természetesen végre tenni kellene. Ez pedig a magyar politika, a magyar kormányok dolga lett volna, mivel ők ezt nem tették meg, ezért most én, a Mi Hazánk mozgalom elnökeként elkezdem ezt a munkát, ugyanis nincsen időnk arra, nem tudunk várni arra, hogy eljussunk addig, ameddig a Mi Hazánk mozgalom kormányozni tud majd Magyarországon. Azt szeretnénk, hogyha addigra már működne ez a rendszer, ez a szisztéma, és elkezdjük megvalósítani a Virradat programot. Ahhoz azonban, hogy lássuk, hogy van-e fogadókészség itt Bahreinben, a pénzügyi központban, az öbölmenti országok pénzügyi központjában, először is a legfontosabb lépést teszem meg ma. Találkozni fogok a legmagasabb rangú emberrel. Nem mondom, hogy politikus, mert itt hagyományos politikai pártok, az a fajta politikai demokrácia, ugye az nincs jelen, mint ami Európában, itt király van, és a Súra, ez a tanács, itt a felső háznak az elnöke fog ma fogadni. Hát ő fölötte már csak a királlyal találkozhatnék, de ő most éppen, ha jól tudom, akkor Moszkvában tartózkodik, Putyinnal találkozik, úgyhogy engem most a legmagasabb szinten fognak fogadni, ez óriási megtiszteltetés. Megyek tehát a Súrába, nevezhetnénk a bahreini parlamentnek, ahol a felsőház elnöke fog tehát fogadni, vele fogok majd most találkozni, tartsanak velem! Is it first time in Bahrain? No, this is the second time. Second time. In your beautiful country. Thank you very much. Our pleasure to have you here in Bahrain. And you said this is second time. Yes. It is a good sign, you see. Because who come again, that means the first visit was good and successful. Bahrein Súra tanácsának elnökével, Ali bin Saleh al-Saleh, valamint a Súra tanács alelnökével, Jamal Mohamed Fakhro urakkal a magyar és a bahreini gazdasági lehetőségekről beszélgettünk, és rendkívül nyitottnak mutatkoztak a Magyarországgal való sokkal szorosabb kereskedelmi és üzleti kapcsolatok megteremtésére, amely a mi célunk. Egyúttal beszélgettünk az ukrajnai és a gázai véres háborúkról, és kiderült, hogy mindenben egyetértünk. The Hungarian-Serbian border, the southern part of Hungary, Yes, with Serbia. Yes. We received so many fruit from Serbia. Really? Yes. Why you don't from Hungary? Very good question. This is why we are here. Exactly. To develop our relationship. This is my mission in our country. Thank you very much. Thank you very much. I wish you all the best. Thank you, Rashid. Thank you. Really a pleasure. Thank you very much. Okay, sir. Thank you very much. Thank Good you. luck. Thank you. Most pedig ugorjunk vissza Szaúd-Arábiába, mutatok néhány érdekességet. Éppen megszólalt a müezzin itt a háttérben, ami nem véletlen,
hiszen Szaúd-Arábia az iszlám világ központja. Itt Szaúd-Arábiában található Mekka és Medina, a muszlimok két legszentebb és legfontosabb városa, Mohamed próféta városai, és például Mekkába egyáltalán nem utazhatnak be keresztények, úgyhogy mi sem tudjuk megmutatni Mekkát, a mai napig ellenőrzik, csak mohamedánok, csak muszlimok léphetnek be Mekkába. De az egész ország a mai napig, annak ellenére, hogy megnyitották az országot néhány évvel ezelőtt, és ugyan turistákat nem látunk itt sem, de ennek ellenére ez az ország próbálja megőrizni mindazt a hagyományokat, a vallást, azt a konzervatív szemléletet, ami ezt az országot egyenlőre még mindig egy nagyon biztonságos országát teszi, bármennyire is nem gondolná senki Európában. Viszont ez azt jelenti, hogy a mai napig a sária van érvényben. Na most itt vagyunk az Al-Safat, vagy más néven Dira téren. Ez az a híres tér, amelyről nagyon sokan a világon láttak fotókat, ugyanis itt zajlottak a nyilvános kivégzések, a lefejezések még nem régiben. Viszont most néhány évvel ezelőtt már nem itt tartják a kivégzéseket, hanem zárt körben, de a halálbüntetés az továbbra is érvényben van itt Szaúd-Arábiában. És amit rendkívül fontosnak tartok ezzel kapcsolatban megjegyezni, amit Európában nem tudnak az emberek, hogy mi a mi igazi problémánk Európában. Ugyanis itt is vannak vendégmunkások, és hát nyilván ez egy iszlám ország, nagyon sok arab bevándorló van például Európában, ahol azóta rendkívüli mértékben romlott a közbiztonság helyzete, gondoljunk Brüsszelre, vagy Párizsra, vagy éppen Amsterdamra, vagy mondjuk Malmöre, hogy milyen a közbiztonsági helyzet. Itt Szaúd-Arábiában viszont nagyon jó a közbiztonsági helyzet, és ennek nagyon egyszerű, egyetlen egy oka van. Szigorúak a büntetések, szigorúak a törvények. Hogyha valaki lop, ha valaki rabol, akkor az bizony kivonják a forgalomból. Így vagy úgy, de ezek a bűnözők eltűnnek, és nem tudják tönkretenni a tisztességes, mondjuk dolgozni vágyó emberek életét. Úgyhogy az a liberális elv, amit mondani szoktak, hogy a szigorú büntetések azok nem oldják meg a bűnözést. Szaúd-Arábia a legjobb példa, hogy ez nem igaz. Itt megoldották a bűnözést. Mivel meghívtak a térség egyik legnagyobb élelmiszer kiállítására, a Saudi Food Expo-ra, így oda is ellátogattam. A több száz kiállító cég a világ minden tájáról érkezett. Ez a térség a világ egyik legnagyobb mézfogyasztója. 2022-ben például 33.474 tonna mézet importáltak az öböl országokba. Bőven lenne tehát helye itt a jó magyar méznek. Itt vagyunk Riádban a Saudi Food Expo-n, ami egy hatalmas kiállítás, elsősorban élelmiszer ipari kiállítás, ahol itt van sok száz, valószínűleg több ezer kiállító, irgalmatlanul nagy területen vagyunk itt Riádban, ebben a több mint 7 milliós világvárosban, és itt nem nagyon találunk magyarokat, de nézzük meg, hogy mégis mi van itt, milyen cégek vannak, kik vannak itt. Jöjjenek velem! Mindenféle élelmiszer, hatalmas piac, rengeteg pénz, rengeteg lehetőség. Keressük a magyarokat. Ott látom, hogy például többek között ott ki van írva, hogy Hollandia. Itt vannak a hollandok a remek sajtjaikkal. Ott vannak a görögök. Mi más hozhattak volna ide a görögök? Természetesen oliva. Meg is lehet kóstolni, tényleg. Itt vannak az olaszok. Természetesen mi mással jöttek volna az olaszok? Paradicsom. Itt vannak a franciák, de még mindig sehol nem találjuk a magyarokat. Ez alkoholmentes, már megijedtem, ugye néztem, hogy bonjour. Itt van az iraki pavilon, tehát irakiakat már megtaláltuk, magyarokat, a magyar élelmiszert még mindig nem. Itt a jó kis iraki datoja, az nagyon jó, ez biztos, hogy nagyon jó. Hello, how are you? Fine. We are from Hungary. And Date? Is it date? yes, Wow. Iraqi. Iraki datoja.
Na itt vannak a japánok is, tényleg a világ minden részéről nagyon sokan vannak, de magyarokkal szinte még mindig sehol nem lehet találkozni. Pedig rengeteg magyarnak kéne ide jönnie. Hello! Hi, how are you? From Japan. We are from Hungary. Nice to meet you. In fact, I'm on diet, but I must be very careful, but I'm a very big fan of the candies. So you eat it as it is, don't remove the paper. Only one. Yeah. Ah, So you can eat it as it is. As it is. like Don't- this? Yeah, like this. Really? Yeah. That's why I gave it to you. Sure? Yeah. For sure? 100%. No. Ta-da! No, úgy látszik, ahogy mondtam, ugye a méz, nem véletlenül van nagyon-nagyon sok méz, mert ugye ebben a térségben, ahol nagyon sok pénz van és nagyon szeretik a mézet, nyilván megéri ide mézet hozni. Ez itt német méz. Do you have any relation with Hungarian beekeepers or companies? We had before this, but now No? Why? It was not working. yes, What? mostly we What happened? went from Turkey and from South America. We are from South Africa. From South Africa. Which city? Kacha, Cape Town. beautiful city. I know. Have you been there? No, not yet, but that's my plan. This is infused honey, so this is infused with lemon and ginger. Like you put it to your tea when you got a sore throat, lemon and ginger. This is infused with ghost chili. You put it on cheese, on a cracker. And this is also lemon. This is hot honey. And then this is varietal honey from fynbos, from orange blossom and from wildflower. Sorry. Itt is van méz. Where are you from? From Pakisztán? Szaúd-Arábia után irány az öböltérség kereskedelmi központjába, az Egyesült Arab Emírségekbe. Gyerünk Dubajba! És végül eljöttem ide az Egyesült Arab Emírségekbe, itt vagyok Dubajban, és ennek a hatalmas térségnek, ugye az öböl menti országok térségének, ahogy mondtam, itt van a kereskedelmi központja. Ugye tegnap nagyon fontos politikai találkozókon vettem részt Bahreinben, ami az öböl menti országoknak a pénzügyi központja, de ugye Dubaj és az emírségek pedig a kereskedelmi központja. Ennek megfelelően itt ma ennek a városnak és az emírségeknek kiemelten fontos nagy kereskedelmi cégeinek vezetőivel is fogok majd találkozni, és megszervezzük idén Budapesten, szeptemberben vagy októberben azt a nagy találkozót, nagy gazdasági találkozót, amire nem nagyon volt még korábban példa Magyarországon, ahová meghívok most innen Dubajból minden magyar vállalkozót, az egész KKV-szektort, komplett szektorokat, az összes magyar méhészt, és mindenkit, aki piacot keres magának, aki szeretne így dolgozni majd, és meghívom innen az emírségek legkomolyabb üzletembereit, tartsanak majd velünk! Ahogy azt Dubajban már említettem, megszervezzük Budapesten az első olyan expót és konferenciát, amely az első lépése lehet az erős és független nemzetgazdaság megteremtésének. Ide meghívjuk az öbölországok politikai, gazdasági életének kiemelkedő szereplőit, és összekötjük őket a magyar vállalkozásokkal, termelőkkel, de bárkivel, aki lehetőségeket keres. Már most lehet regisztrálni a magyaros kiejtéssel Hungulf Expóra és konferenciára a www.hungulf.com nevű weboldalon keresztül, amelyet itt a videó alatti leírásban is egy kattintással el tudnak érni.